Üdvözlünk mindenkit, ez a Total Car erőmérő. Semmi nem változott, visszatértünk, ez egy kis kényszerszünet volt, de a lehetőségekhez mérten próbáljuk csinálni a műsort. A nyitó autó pont egy érdekes modell, Toyota GT86-os. Azt hiszem, hogy az igazi autókedvelőknek túl sokat nem kell mondjak erről a típusról, csak annyit mondanék, hogy ez egy olyan autó, amikor egy autógyár arra áll rá, hogy most egy olyan autót csinálunk, amit az igazi autókedvelők élvezhetnek. Nem olyat, amiben befér a babakocsi, hanem egy olyat, amivel, hogyha kimegy pályanapra, jól érzi magát, ha elmegy vidékre, egy kanyargós szerpentinre, jól érzi magát. Tehát megpróbáltak egy klasszikus felépítésű kupét csinálni, és nem mentek bele ebbe a manapság nagyon szokásos lóerő háborúba, hogy legyen 200, 500, 1000, 100 000, 1 millió, mert rájöttek, hogy az autózás valójában nem a lóerőktől jó, hanem az, hogy ki tudod használni az autó képességeit, és ezek jelentenek igazán örömet, amikor egy picit ügyesebben tudod venni a kanyart, nem pedig az, hogy picit nagyobbat tudsz nyomni a gázon, és picit hosszabb ideig működik a kipörgésgátló, mert ezek nem lényegesek. Úgyhogy így csinálta meg a Toyota a GT86-ost közösen a Subaruval, hogy ez egy 4 hengeres boxermotor, lenntartott súlyponttal, egy hosszában elhelyezett motor hátsó kerékhajtással, és elég nagy fordulattal, és 200 lóerővel. Na erre leszünk kíváncsiak, hogy tudja-e a 200 lóerőt valójában. Én pont a vezetés élményért kerestem ebben az autóban, ezt vettem. A Karotta videója, amikor hozza Barcelonából át a svájci Alpokon, az teljesen fölvillanyozott engem. Utána a Vályi Pista is nagyon jókat írt a cikkében róla. Kívánságként el is volt mentve nekem a telefonomba egy ugyanilyen fehér, és hát ez az álmom valósult meg ténylegesen. És engem tényleg kielégít ez a 200 lóerő. Ha megfelelő tartományba tartom a motort, akkor teljesen megfelelő a dinamika. Van egy holdpontja középen, akkor tényleg nem, de helyén kell tudni kezelni ezt az autót. Nem autópályára való igazából, hanem a kanyargós szerpentinre. Ha fenntartod a fordulatot, akkor nincs probléma akkor nincs, középső abszolút. Szakadékkal esetleg. Akkor jól húz. Te mit gondolsz a teljesítményéről most itt a mérésen? Mi lesz? Mindig szoktunk tippelni. Aha. Én bízok benne, hogy meg lesz a 200, már csak azért is, mert a kipfogó cserével én kívántam hozzá egy kicsit erőteljesebb sportautós hangot, mert a gyárinak nem nagyon volt. És ott ígértek ilyen 6-7 lóerő pluszt, hogyha gyárilag kihegyezett szívómotor ellenére mondjuk nem lenne meg tényleg a 200 lóerő, akkor bízok benne, hogy az a kipfogó talán kompenzálja ezt. Oké. Az szokott lenni így a kihegyezett szívómotoroknál, hogy hiányzik 1-2 lóerő, én is azt mondom, hogy a kipufogó miatt lesz 198. Megint az van, hogy egy kicsit szégyelnem kell magam, mert én általában ezeket a úgymond kihegyezett szívómotorosokat kicsit alá szoktam becsülni direkt, mert ugye az elmúlt, nem tudom, 140 mérésnél az jött ki, de vannak kivételek, és ez lett egy ilyen kivétel, 208 lóerő, 7000, majdnem 200-as fordulaton, illetve a 210 Nm is 5 Nm-rel több, mint a gyári 205-ös, és ráadásul pont ott, vagy nagyon közel, ugye 6400-nál adja meg a gyár, ez 6595-ös fordulatnál, tehát így minden rendben van. Valószínűleg ezt a kis plusz teljesítményt a kicsit nyitottabb kipufogó adta, és a görbék formáján lehet lamentálni. Az ilyen típusú görbékre azt szoktam mondani, hogy nem ezen a beszakadáson kell keseregni, hanem ennek a púpnak kell örülni itt az elején, ugyanis nehéz egy olyan motort konstruálni, ahol nincsenek extra változó dolgok, szelepvezérléstől kezdve minden, de egy nagyon széles fordulatszám tartományban végig egyenes.
Itt is a tervezők arra törekedtek, hogy legyen alul egy viszonylag magas nyomatékú rész, hogy az utcán használható legyen az autó, és ezt nagyon jól megcsinálták itt 3000 környékén. Igen, utána lesz egy kis beszakadás, de valójában ez a motor ide van hangolva. De azért nézzük meg a maximális nyomatékot, hogy ugye eléggé fent van, majdnem a teljesítménycsúcs közelében, de ugye itt lent is 200 Nm fölött van a nyomaték. Ha az ember megy ezzel az autóval, azt érzi, hogy alul is jól megy, és akkor lesz egy ilyen kis bizonytalanság, és utána megint jól megy. Viszont ez a szakasz itt 4500-tól leszabályozásig parádés, mert kitartja a 200 fölötti nyomatékot végig, és a teljesítmény is nagyon szépen a fordulattal arányosan nő, tehát itt semmit nem lehet érezni. Ezt az autót valójában itt kell használni egyébként, de lehet a városban is közlekedni vele. Úgyhogy én erre azt mondom, hogy csillagos 5-ös, de vajon örül-e a tulajdonos? Maximálisan örülök, úgyhogy én elégedetten használom ezt az autót. Ténylegesen, ha kicsit elmegyek a országútra kanyarogni, akkor 5000-től használom én is. De így valóban alul is érzem a nyomatékcsúcsot, utána érzem azt is, hogy ott bepunnyad, de nekem ez így teljesen elfogadható. Jó, ezt egy ügyes váltókezelésre, ezt a punnyadást át lehet lépni, aztán köszönjük szépen, hogy elhoztad az autót. Köszönöm szépen én is. A Total Car erőmérő következő autója ez a Renault 4-es, 1969-es, tehát 51 éves. Kíváncsiak vagyunk, hogy hogyan múlt el ez az 50 év, mit tud a gyári 26 lóerejéből ennyi idő után. Ti is kíváncsiak vagytok, maradjatok velünk, még sok érdekes autó jön.